25 éve létezik a világ legnagyobb IT szolgáltatójához, a Kindrillhez tartozó Magyarországi Ügyfélinnovációs Központ Székesfehérváron, amely informatikai szolgáltatásokat nyújt, beleértve a hálózatmenedzsmentet, a szoftverrendszerek üzemeltetését, a számítógépes hardverek és szoftverek karbantartását és felügyeletét. A cég 2021. novemberében vált ki az IBM-ből, ma több mint 3000 szakembert foglalkoztat. A székesfehérvári és a budapesti telephelyünkön abszolút a jó képzett szakemberek folyamatosan nap mint nap, mondhatni éjjel-nappal támogatják az ügyfeleink informatikai rendszerét, azt, hogy biztonságosan tudják elérni, folyamatosan tudják elérni, legyen szó akár felhő alapú megvalósítandó technológiáról, kiberbiztonságról, vagy akár alkalmazásfejlesztésről, vagy bármi olyan átállás, ami ennek a digitalizációs útnak a mérföldkövei között van. Nagy szerepe van a szolgáltató szektornak Magyarországon. A szektor működésének nagyban köszönhető, hogy gazdaságilag rekordév lett 2021. Hangsúlyozta Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter az évfordulós emléktábla avató ünnepségen. 156 szolgáltató központ működik ma Magyarországon. Ők összesen 70.446 embernek adnak munkát. Ha 5 éves időtávlatban nézem, akkor ez azt jelenti, hogy 53%-kal nőtt az ágazatban foglalkoztatottak létszáma. Ezért aztán folyamatosan a kormány is a megfelelő beruházási, befektetési környezet megteremtésén és megújításán dolgozik ennek az ágazatnak az érdekében. Szijjártó Péter hozzátette, a kormány támogatásával tavaly 15 új szolgáltató központi beruházás valósult meg, munkát adva 2300 embernek. A Kindrill Kft. 2021-ben 1 milliárd forint támogatást kapott a kormánytól, így egy 3,5 milliárdos beruházási program keretében 300 új munkahely jött létre. Ismét egy lépést lépett előre a Kindrill, és ismét egy lépést léptünk előre mi székesfehérváriak, hiszen 300 új munkahely teremtődött ezen beruházás folyamányonként. Köszönöm szépen miniszter úrnak és vezérigazgató úrnak, hogy olyan programokat dolgoztak ki, amelyek könnyen és egyszerűen és nem bonyolultan hozzáférhetők, és a székesfehérvári cégek és vállalatok tudtak élni a lehetőséget. Az ünnepségen résztvevők megismerhették, milyen fejlődésen ment át az informatika az elmúlt 25 évben, és az évforduló alkalmából egy fát is elültettek a további fejlődés szimbólumaként.